Sziasztok! A nevem Toldi Miklós, és ebben a részben a filmes és videós világból ismert, de fotós körökben is sokszor használt állandó fényű lámpákról fogom megosztani a tapasztalataimat. Nem mindent, csak a fontosabb dolgokat mondom el, hogy bárki el tudjon igazodni, hogy ha a fényforrás vásárlását tervezi. A következő típusokat különböztetjük meg alapvetően: kisüléses, ellenállásos vagy diódás fényforrások. Mindegyik elektromos áram valamilyen közegen való áthaladása során fénykibocsátást eredményez, és ez hasznosul nekünk fényformájában. Hétköznapi elnevezések szerint van a tungsten vagy wolframos, van a hámi, fénycsöves vagy a LED. Mindegyiket a CRI index köti össze, ami a Color Rendering Index rövidítése, és mértéke a színvisszaadást adja meg. Dióhéjban a magasabb CRI jobb színvisszaadást jelent. Először a mindenki által ismert, és újabban igen kedvelt LED-ekkel kezdünk. A LED egy betűszó, méghozzá a Light Emitting Diode, vagyis a fényt kibocsátó dióda angol betűszava. Kezdjük az előnyökkel. Hatásfokuk magas, akár 70% vagy több is lehet. Ez egyszerűbbek, elég olcsóan beszerezhetők, alacsony a fogyasztásuk, kompaktak, vagyis könnyen hordozhatóak, és mobil energiaforrásról üzemeltethetőek. Biztonságos a használata, elterjedt, rengetegféle van belőle, hosszú az élettartamuk, de mik a hátrányai? A LED színképes sajnos sávos, tehát nem tartalmazza a fehér fény összes komponensét, amiket viszont igen, azok csak a fehér fénye látszatát keltik. Éppen ezért alacsonyabb a CRI indexük, kivéve a drágább változatoknak, amik viszont már egy jobb használt autó árát képezik. A fénysűrűség viszonylag alacsony, így fényformálók használatával sok lument esünk el. Color shift, azaz színeltolódás jellemzi őket, ez teljes élettartamra vonatkozik, és a gyártók is így szokták megadni. A color shiftet úgy kell elképzelni, hogy mondjuk egy lámpa újkorában 5000 Kelvin színhőmérsékletű, majd az élete végén már csak 4750 Kelvines. Nem cserélhető sajnos a fényforrásuk, ami miatt a fényforrás élete végén jó eséllyel selejtezni kell a komplett lámpatestet. A következő fényforrás is ismert lesz sokaknak, ez maga a kompakt fénycső. A működése során a benne lévő izzószálak közötti gázkisülés, amely a beletöltött nemesgáz keverékkel valósul meg, UV-sugárzást bocsájt ki, és a csőben lévő fényport úgy gerjeszti, hogy nekünk ez állandó fényként jelentkezik. Ezeknek a lámpáknak az előnyei, hogy jó hatásfokúak, folyamatos működésre lettek tervezve, így állandó fényű lámpáknak ideálisak lehetnek. Cserélhető a fényforrás, relatív olcsóak a fénycsövek, lágyabb, szórtabb fényt hoznak létre, egyszerű a karbantartásuk. A hátrányok. A LED-hez képest kb. 50%-kal több energiát használnak. Működésük során előfordulhat villódzás, ami videófelvételnél nagy probléma. A rendszeres le- és felkapcsolásuk rövidíti az élettartamukat. Beüzemelést követően kell egy kis idő, hogy elérje a teljes fényét, ez pár másodperctől percekig is tarthat. Alacsonyabb a CRI indexük, a fénycsövek sérülékenyek sajnos, gondoskodni kell a használt fényforrás megfelelő utóéletéről. Nem szabad egyszerűen a kukába dobni. Következzenek a tungsten, vagyis wolframizzós lámpák. Ennél a lámpatípusnál egy ellenállás, maga az izzószál adja a fényt, ami elektromos áram vezetése közben izzik, viszont az izzó búrában vákuum vagy gáz, ami nem oxigén, akadályozza meg, hogy elégjen. Ennek az előnyei: olcsóbb beszerezni, főleg használtan, ezt tapasztalatból mondom, mivel a látható fénytartományon kívül is sugároznak, így a bőrtónusok szebbek lesznek a felvételen. Villódzásmentes úgynevezett flicker-free a működésük, magas a CRI indexük, jó fénysűrűségük van, cserélhető fényforrásuk van, és elég sok oldalon használhatóak. Sajnos vannak hátrányai, nagyon alacsony a hatásfokok, kb. 10%. A maradék befektetett energia hővé alakul, és már itt is van a következő negatívum: magas a működési hőmérsékletük, akár 250-300 Celsius fokosak is lehetnek a lámpatestek. Nagy a fogyasztásuk, alacsony az élettartamuk az izzóknak, ez általában pár száz órát jelent, ritkán többet. Általában 3200 Kelvin meleg, fehér színhőmérsékletűek. Az izzók törékenyek, és csere esetén óvatosan kell eljárni, nehogy megégessük a kezünket. Végül megérkeztünk a nagyágyúkhoz, a HMI-hez, magyarul a fémhalogén lámpákhoz.
Kisüléses elven működnek, higany és nemesgáz keverék elektromos izzításával jön létre a kisülési ív, ennek a fényét hasznosítjuk. Ennek az előnyei a tungstenhez vagy wolframoshoz hasonlóan, hogy flicker free, már az újabbak. A nappali fénynek leginkább megfelelő 5-6 ezer Kelvin hideg-fehér a színhőmérsékletük, ez persze eltérhet. Igazából elég hosszú élettartamuk van, hasonlóak a ledekhez, energiahatékonyságuk vetekszik a ledekével. Hátrányuk viszont, hogy üzemeltetésük szakértelmet kíván, drága maga a lámpatest is, és a használathoz szükséges úgynevezett ballaszt is, amennyiben nem beépített természetesen. Drága az izzó higany tartalmaz, működés során UV-sugárzás szabadul fel, amelyet szakszerűen kezelni kell. Erre általában a gyártók UV szűrős üveggel szerelik ezeket a lámpatesteket, ezeket nem érdemes cserélni, vagy kivenni. Kifejezetten ipari filmes környezetben ajánlott a használata. Fényforrások szerinti csoportosítás után következzen a kialakítás szerinti, ez leginkább tungsten lámpáknál lehet érdekes. Vannak úgynevezett open-faced, tehát nyitott és zárt kialakításúak. A nyitott nyilván több fényt ad, viszont a fénye kemény, és a ráccsal ellátottakból kijutó fény, mert ha használta veszed, lehet, hogy már hiányzik ez róla, diffrakciót szenvedhet, ami miatt egymagában homogén megvilágításra nem igazán alkalmas. A zárt például a Fresnel lencsés szórtabb, lágyabb fényt ad, a fény homogénebb módon oszlik el, jobban fókuszálható a fénye. A Fresnel lencsék előtti rácsot senkinek nem ajánlom eltávolítani, sajnos már láttam ilyet, az biztonsági okokból van odaszerelve, egyrészt védi a lencsét, másrészt túlterhelés esetén, vagy ha sérült maga a Fresnel lencse, előfordulhat, hogy felrobban, és ez a rács olyankor eszenciális feladatot lát el. Fontos tudni, hogy a fényforrás kiválasztása előtt tisztázzuk, hogy hogyan kapnak majd áramot. Ez az alacsony fogyasztású LED vagy fénycsöves megoldásoknál nem akkora probléma, mint például a tungsten lámpáknál. Utóbbinál, ha zárt térben használjuk, mindig ellenőrizzük, hogy a használt fali ajzat megfelelő a vezetékek keresztmetszete megfelel-e a teljesítmény kiszolgálására, valamint, hogy a villamos hálózat megszakítója elbírja azt a teljesítményt, amivel használni szeretnénk. Utóbbit egy középiskolai képlettel ellenőrizheted, amit itt látsz, I egyenlő P per U, tehát az amper egyenlő a teljesítmény per feszültséggel. Egy egyszerű példánál maradva, van két 650 wattos lámpánk, ez együtt 1300 watt, egy 220 voltos hálózaton ez 5,9 amper fogyasztást fog jelenteni. Tehát egy egyszerű 6 amperes kis megszakító kiszolgálná ezt. Ez önmagában jó is, de ha rá van kötve erre a hálózatra mondjuk egy klíma, egy kávéfőző vagy nagy fogyasztású eszköz, akkor nem lesz elég. Ugyanerre figyelni kell, ha áramgenerátort, vagyis aggregátort használunk. Ha már előfordulhat olyan, hogy olyan lámpát nézel ki, használtam vagy bérelsz, amire az van írva, hogy 110 vagy 220 volt. Ez azt jelenti, hogy nemzetközi piacra készült, ezeknél használat előtt ellenőrizni kell, hogy milyen feszültségű izzó van a lámpatestben. Elvileg, ha a használat helyén kölcsönzöd, akkor helyileg szabványos feszültségű lesz benne, de 220 voltos hálózaton 110 voltos lámpánál szükség lehet egy transformátorra a két feszültségszint közé. Így használhatsz olyan lámpát is, ami Amerikából származik és 110 voltos hálózatra készült, vagy fordítva. Ha bizonytalan vagy az elektromos dolgokban, akkor hívj egy villanyszerelőt, hogy adjon tanácsot vagy segítsen. Az áram nem játék, megéri vele óvatosan bánni. Végére pedig egy szubjektív konklúzió. Személyesen én 99%-ban tungsten lámpákat használok. Ezeket minden alkalommal külföldről vásároltam, van ami nem működik, fel kell újítani, hibás, stb. Ezeket szakszerűen felújítom, és tökéletesen használhatók lesznek. Az a fajta LED, amivel ugyanezt a fényteljesítményt és színhűséget el tudnám érni, milliós nagyságrendekben lenne, így viszont tizedáron meg tudom oldani, ami azért nem mindegy. Ez az üzemeltetésre sajnos nem vonatkozik, de hát valamit valamiért. Remélem tudtam segíteni a lámpaválasztás terén. Ha tetszett a videó, kérlek nyomj egy lájkot a videó alatt, és iratkozz fel a csatornámra. Amennyiben kérdés van, vagy valamilyen gondolat merült fel, irány a komment szekció. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!